Természet és digitális világ, a föld ereje és az elme találékonysága. Az ember alaptermészetét is meghatározzák ezek a fogalmak. Ez nem olyan, mint egy gépgyártás, hogy berakom a fémlemezt és potyog ki egy óra múlva az alkatrész belőle. Bizony, a napraforgó termesztés sem esztergapad, de a technika már ide is begyűrűzik. Az egész világon egy borzasztó, nagymértékű digitális forradalom zajlik, én ezt így fogalmaznám meg. Aminek egy része már adaptált a mezőgazdaságba. Szóval a sikerhez, vagyis a jó minőségű és nagy mennyiségű terméshez két út vezet, a természet és a technika. Akkor most először lássuk, hogy mire juthatunk a modern kütyük nélkül. Az, hogy én jól csinálok valamit, lehető legjobban a növénynek, az 50% a sikernek. A másik 50%-ot a természet teszi hozzá. Egy nagy bizonytalansági faktorral kell szinte minden növényt indítani, bár pont az eszközök, kicsikét az előjelzés, a prognózisok ebbe segítenek, de a bizonytalanság fennmaradva az időjárás most sem látjuk előre. Ugye látjuk, maximum 3-5 napot lehet bízni egy időjárás előrejelzésben, és többet nem. Akkor hogy lehet egy 9 hónapos folyamatban előre látni, hogy a száj lesz, túl sok víz lesz, hőségnapok gyarapodnak, tendenciák megvannak, de ugye pont a klímaváltozás mondja, hogy a tendenciákkal az is jár, hogy nagyobbak lesznek a szélső értékek. Jó, de akkor mégis mit lehet tenni a jobb termésért? A technológia eleme maga a hibridek fejlesztése, és ebben a Syngenta mindenképpen élen jár. Igen, a jó hibrid kiválasztása nélkülözhetetlen, ezt már tudom. Ahogy azt is, hogy megvannak a biztonságos növényvédőszerek, amelyek például a veszedelmes gombáktól és rovaroktól óvják a napraforgót, de még ezeken túl is vannak lehetőségek Attila szerint. Ez önmagában egyik sem elegendő, hanem komplexen kell kezelni, tehát valahol jobban meg kell ismernünk a sajátosságait magának a napraforgónak, a tápanyaggazdálkodáson és egy jó pár szemponton keresztül. Még lehet, hogy egy soriránnyal tudunk például, egy jól kitalált soriránnyal tudunk még a termésen emelni. Zilahi András szerint, aki egyébként maga is szereti mindig a legújabb eszközökkel körülvenni magát, a mezőgazdaságban is jelen vannak már az új technikai eszközök és hasznosak is, de főleg Magyarországon még van hová fejlődni. Érdemes lenne. Egy napraforgóban ugye a drónozás, tőszámfelvétel, ugye ott mennyit veszítünk tőszámot, akkor ugye hallottunk már erről, hogy drónokkal permeteznék, a drónokkal permetezés, taposásikás, stb. Tehát rengeteg olyan dolgot adaptálunk át, meg olyan dolgot adaptált ez a digitális úgynevezett forradalom a mezőgazdasága, amivel a termést optimalizálni lehet, profitabilissá lehet tenni. Hogy hogyan, arra már is mondja a következő példát. Egy nagy táblának például nem tudja egy bizonyos termelő, hogy milyen tőszámmal vetette, milyen tőszámvesztesége van, ugye az adott táblának milyen potenciálja van, ugye erre jó ez a precision planting, amit szoktunk ott mondani, ugye, vagy a hozamtérképes kombájnnal, ugye van egy térkép, ami alapján ugye betakarítunk és úgy tervezünk a következő évre. Ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, illetve az, hogy kiegészít, nem vesz el abszolút munkát, hanem mondom, sokkal tervszerűbbé, okszerűbbé válik az egész gazdálkodás, mert azokat a hibákat, azokat a pluszokat, amiket nem látunk, kiadunk, ez legyen műtrágya, vagy növényvédőszer, vagy bármi, ezekkel a digitális eszközökkel sokkal jobban konkretizálni tudjuk, és optimalizálni tudjuk a termelést. Ez nagyon-nagyon fontos. Nekem úgy tűnik, hogy a természet és a technika itt kéz a kézben járva lehet a legeredményesebb, és Attila is ezt erősíti. Már a hibridekben megvan a lehetőség. Picikét magukat a hibridek fejlesztését majd, amit tanulunk az eszközökből, azok alapján el lehet vinni esetleg a még magasabb termés irányában. De most perpét a hibridek előbb állnak, mint maga a technológia. Ha megértjük a teljes kapcsolódásokat, a hibridek, a körülmények, az időjárás,
a talaj között, akkor együtt fejlesztve mindegyiket tudunk felfelé menni. De most fent van a hibrid, és a többiek még lentebb vannak. Azt András is elismeri, hogy sokan még csak ismerkednek az új lehetőségekkel. Mi is tanuljuk ezeket, ezt el kell állni, illetve annyira gyors ez az egész digitális rendszer, hogy nekünk is minden évben új újdonságot jelent, és tanulni kell. Nyilván ez a termelők számára is, de nyilván amik megvannak nekünk tréningek, mi megpróbáljuk ezeket majd átadaptálni, tehát mindenféleképpen segíteni majd ezekkel az eszközökkel, ezekkel a projektekkel, az eredményekkel a gazdákat, hogy milyen irányba, merre kell elindulni. Márpedig a cél adott. Már csak az utat kell megtenni. Célút tűztem ki, meg is kaptam részben, hogy a napraforgóból kihozzuk a 6 tonnás szintet tábla méretben, nem csak kis parcellába, és ugye ehhez nekem még 4 évem van, úgyhogy szoktam is a kollégáimat kérni, hogy húzzanak bele, dolgozzunk együtt, hogy el tudjak menni nyugodtan nyugdíjba. De még mielőtt bárki azt gondolná, hogy Attila ezt a többiekre bízza, neki kész terve van a 6 tonnához. A talaj nitrogén szintjét kell pontosan, jókor és jó mélységből meghatározni. Pontosan ez szolgálja az ásán nitrogén meghatározás, amit legalább 30 centig és téli időszakban 5 fokos talajból kell tenni, és nem jók rá az 5 éves vizsgált eredmények. Egy kukoricánál 60 centig, és ez az érdekesség és a különlegesség a napraforgónak, hogy ő vígan hozzáfér a 60-90 centin lévő nitrogénhez is, és ezért lövünk sokszor mellé a nitrogénnel, mert sokszor nem tudjuk, mi van ott, kiderül, hogy már megvan a talajban az, ami neki kellene, és mi arra teszünk rá, és az meg már rontja a termés átlagot. Tehát ismerni kell a napraforgónak 90 centig, most télen megvérve, hogy mennyi az ásványi nitrogén, és csak azt egészítsük annyira, mennyi kell neki. Idézőjelben ezt csinálja, mondhatnám, nem a fejlett világ, a napraforgós világ, például Dél-Amerika, Argentína ezt csinálják, Dél-Kanada vagy Észak-Amerika északi államaiban a napraforgó termesztés, mert ezt csinálják Ausztráliában, hogy megmérik, hogy mi van ott, és arra teszik rá, amennyi még hiányzik. Ez kellene itthon is, hogy gyakorlattá váljon, és talán most a magasabb költségek okán most jobban oda tud, vagy oda akar, vagy oda kell erre figyelni mindenkinek. Na, hogy a technikai eszközöket is csatasorba állítják a 6 tonnás cél érdekében, már a tervezéstől. Hogy bár megvan a következő évnek a hozamérős kombány térképe, arra már úgy tudjuk tervezni, ugye, hogy melyik zónákban milyen termés volt, ugye, meg talajvizsgálat alapján ugyanilyen kutyükkel meg tudjuk, ugye, ahogy te mondtad, állapítani azt, hogy milyen dózisú műtrágya, mi hiányzik a talajból, milyen mélységbe kell esetleg beavatkozni, plusz nagyon, nagyon fontos ugye a talajfoltok. Ugye vannak olyan részek, itt a lényeg az egészben az optimalizálásra, hogy lesznek olyan részek, ahol soha nem fogunk tudni többet elérni, és vannak olyan részek, ahol sokkal többet fogunk tudni elérni. Ezeket a zónákat kell ugye pontosan meghatározni, illetve ennek alapján kijutatni a tápanyagot, hogyha esetleg vannak gócpontok esetleg az előző térképen, ahol fungicides kezelés kell, vagy herbicides kezelés kell esetleg a gyomfoltosság miatt, ezekre borzasztó sokat tud segíteni. Én szerintem nem nagy képűség azt mondani, hogy Magyarországon minden adott hozzá, hogy egy borzasztó jó termelést tudjunk véghez vinni. A Syngenta mindenféleképpen egy olyan irányba indult el, ami tényleg, ahogy mondják, hogy a termőre fordul a szakértelem, illetve az, hogy thinking like a grower, ugye, hogy abból az aspektusból próbálja ezeket megfogni, és ahogy te mondtad, megnézni azokat a területeket, ahol lehet segíteni. Nyilván most a mezőgazdaságban, ha megnézzük a növényvédelmet, megnézzük a vetővel, meg mindenféle divíziót, ugye az egész biznisz, a legnagyobb falat és a leggyorsabban fejlődő rész az pont a digitalizáció lesz, ami tudja segíteni az egész termelést. Na, ebbe az irányba kell elindulni, és ebbe kell segíteni a termelőket, ahogy te is fogalmaztad. A következő részekben pedig azzal is, hogy megmutatjuk, hogy miért annyira fenntartható és gazdaságos is ez a szép sárga növényi kultúra.